Csodás világ a miénk. Madarak fütyürésznek a fákon, kék az ég fenn és zöld a fű lenn. Forog a föld, és vele forog, nyüzsög a társadalom. Sokszor mondjuk, hogy rohan az idő, meg azt is, hogy mennyire felgyorsult az idő, pedig az ember az, aki rohan és gyorsul, mert fejlődik. De biztos, hogy csak fejlődik? Járunk, kelünk, eszünk, iszunk, alszunk, és közben állandóan szemetelünk. Úgy szemetelünk, mintha tüsszentenénk. Szükséges apró kellemetlenségnek veszük, pedig nem az. Mert szemétből így egyre több lesz, kék égből és zöld fűből pedig egyre kevesebb. Mit ér a madárfütty, ha a tájat szemét maradékok lepik el? Mit ér a táj, ha nem tudod élvezni szépségeit, mert lépten nyomon elszórt hulladékba botlasz? Túlzás nélkül állíthatjuk, hogy lassan a szemét uralkodik rajtunk, és nem mi a szeméten. Változtatnunk kell ezen. Mi emberek az idők során sok mindent kitaláltunk és feltaláltunk már. Régen rájöttünk arra is, hogy látszólag értéktelen hulladékainkat hasznosítani jó. Ha már vannak okos telefonok, akkor miért ne lehetnének okos szemetesek is? Ezek az okos szemetesek csak azt tudják összegyűjteni, amit az okos háztartások szelektálnak. Ha te nem válogatsz otthon szelektíven, akkor a szelektív szemetes kocsi nem tud mit begyűjteni. Ez nem sok idő, nincs plusz költség, csak egy kis odafigyelés kell hozzá. Így tud átalakulni a szemét újból és újból alapanyaggá. A papír olyan dolog, ami ha tiszta, újrahasznosítható. A régi jegyzet, újság, papírdoboz, a lejárt telefonkönyv is szelektíven gyűjthető. A koszos szalvétát, a tesód büdipelenkáját dobd a háztartási szemetesbe. 5 tonna újságpapír újrahasznosításával annyi víz spórolható meg, ami egy kiszáradt tómedret megint feltölthetne vízzel. A műanyag olyan dolog, ami ha tiszta, újrahasznosítható. Az ásványvizes és üdítős palackokat, a mosószeres és higiéniai flakonokat előblítve és összelapítva összegyűjtheted a teljes dobozokkal és a nejlonzacskókkal együtt. Egy ember egy évben annyi műanyag palackot vásárol, hogy azokat függőlegesen egymásra rakva 15 Eiffel-torony magasságú oszlopot kapnánk. Pedig 25 darab palackból már készülhet egy meleg polárpulcsi, 5 palackból pedig polárkesztyű. Szóval nem mindegy, hova rakjuk azokat a palackokat. A fém és az üveg olyan dolog, ami ha tiszta, újrahasznosítható. A háztartásban előforduló konzervdobozokat is lehet, sőt, kell is szelektíven gyűjteni. Ha az üvegeket színük szerint szétválogatod, szinte 100%-ban újrahasznosíthatóak lesznek. Ha nem így teszel, az idők végéig ott fognak égtelenkedni egy szeméttelepen. Megnézheted a babakocsiból, ott lesz. Aztán kisgyerekkorodban ott lesz. Felnőtt korodban ott lesz. És öregecske korodban is sajnos ott lesz, csak már nem fogod megtalálni, mert elfedi majd a többi hulladék. A megoldás: újrahasznosítás. Mehessenek újra a boltok polcaira. Ha vásárolni mész, tedd azt is okosan. Az üzletekben ne vegyél és ne kérj nejlonzacskót. Vigyél otthonról magaddal vászontáskát, kosarat. Akár varja kinőtt farmernadrágodból bevásárlószatyrot. Diktál te a divatot. Ami nem fontos, azt ne vedd magadhoz. A régi elemeket, lejárt gyógyszereket, ragacsos festékdobozokat, az elromlott rádiót vagy más elektronikus hulladékot ne a kukába dobd. Átveszik az elektronikus termékeket áruló egyes üzletek vagy hulladékudvarok. Mindig érdeklődj a lakóhelyeden alkalmazott szelektív gyűjtések pontos módjáról. Sok pici döntésből és apró lépésből áll össze az egész. Fontos, hogy mit teszel. Így maradhat kék az ég felettünk és zöld a fű alattunk. Így fütyürészhet sok madár a fán, és így maradhat sok fa a madárnak. Persze meg sok delfin, meg orángután, meg jókedv, meg tánc, meg szerelem, meg öröm, meg fejlődés. Mert csodás világ a miénk. Ha további hasznos információkat szeretnél megtudni a szelektív hulladékgyűjtéssel kapcsolatban, látogass el a www.hulladékabc.hu oldalra.